Ezzel az ajándékkal szeretne kedveskedni az Atika speciál, az Evi néniének és a Potyó bátyjájának speciálisan Angliába karácsony alkalmából kíván nektek az Atika a drága Jóistentől gazdagon megáldott hosszú boldog életet, áldott ünnepet, és sikerekben gazdag boldog új esztendőt, és köszöni az Atika a Potyó bátyjájának, hogy a sógora legyetek áldottak, szerencsések a drága Jóistentől. Szeretetben és gazdagságban, soha nem múló boldogságban, a drága Jóisten hatalmas és dicsőséges áldásában. Pavel Szaszté Baktale! Jaj, mert szeretem a testvéreket, ne jobban. Ne jobban, mint az életem. Nemet Jaj, mert odaadnám mindenemet. Jaj, de csak egy kicsit Jaj, de megígérem az Istennek, én nem megyek már messze. Nemet Csaba lényeg meg a fele ezt a nagy Legyetek szerencsések! Jaj, mert odaadnám mindenemet, testvér csak egy kicsit szeret. Jaj, de Csak Csivotasában és 100 éve keresztül legyetek áldottak, szerencsések! Jaj, mert ragyé szabátáj,